Köszöntök mindenkit egyik szeretett vadvizen partjáról, nevezetesen a Solti Kisdunáról. Nem egyedül érkeztem, Kovács Patrik barátom és csapattársam áll itt mellettem, és nem most kezdtük ezt a történetet, hiszen tavaly már együtt horgáztunk Patrikkal egy hasonló vizen, hiszen fejünkbe vettük, hogy igyekszünk becserkészni a Duna mellékágak nagypontjait. Tavaly Patrik látott vendégül az Adanyi mellékágban, idén pedig én őt a Solti Kisdunán. Ebbe a filmbe pedig azokat az értékes tapasztalatokat, illetve bevált praktikákat fogjuk megmutatni nektek, melyek jól működnek. Köszöntöm én is a kedves nézőket, és köszönöm szépen Peti barátomnak az invitálást erre a fantasztikus kis mellékágra. És így, hogy az előbb elmondta, tavaly tavasszal már volt egy párnapos közös horgászatunk egy hasonló jellegű vizen, mely alatt gyönyörű halakat szákolhattunk, illetve bízom benne, hogy ez a horgászat is tartogat nekünk hasonló élményeket és halakat. Egy biztos, mi azon leszünk, hogy kihozzuk belőle a maximumot, és próbáljuk nektek ezt minél jobban bemutatni. Nagyon bízom benne én is. Szerintem van egy megérzésem, hogy most jókor vagyunk jó helyen, úgyhogy azt javaslom, hogy húzzunk bele, ti pedig legyetek résen, mert hamarosan jönnek a bigek. Na csá! Megvan az első? Megvan az első szerencsé. Megérkezett első Adanyi pontyom. Jó kis fárasztás volt, de hát győztünk. Megfűzött, de hál' Istennek kijött ez a, hát elsőre egy ilyen 13-as forma pikkelyes. Jó kis reggeli torna volt. Gratulálok, Peti. Köszi szépen, Patrik. Egy nem bár délelőtti vendég. Ezen a vízen nem megszokott a délelőtti kapás, de most a behúzást követően gyorsan elhúzta ez a nagyon szép hosszúkás tőponty. Hóember felkínálás tetszett meg neki. Ezt nézzétek, milyen gyönyörű, hibátlan hal. Nagyon szépen küzdött, nagyon erős hal. Hibátlan, pikkelhiba nincs rajta. Nagyon elhúzta, épp hogy el tudtam fordítani szemből az akadóból. Nagyon szépen kidolgozta a bot szemből. Szerencsére itt vagyunk féltávon.
Most a kora délutáni órákban ismét volt egy kapásom. Ezen a vízterületen ismét elmondom, hogy nem megszokott ilyenkor egyáltalán a ponykapás sem. De most sikerült horog végre csalni egy ismert halat, kicsivel 20 kg alatt van a súlya. Meg is mutatom. Egy gyönyörű öleg tőponty. Valószínűleg már leívott. De így is nagyon szép, hibátlan hal. Azért látszik, az élet már megviselte egy kicsikét. Dupla kapásunk volt. Hát, ez hihetetlen. Két szép ponty. Egy gyönyörű tükrös, egy talán még szebb nyurga. Nézd, milyen kopott farka van. Ekte dunai halak. Bejöttek, kerültek egyet. Nálunk meg fönnakadtak a tranziton. Gratulálok, Peti! Köszönöm szépen! Mint egyetetlen. Íme a tükrös. Milyen erő volt benne. A videóhoz nem is tudtunk, mert mindkettőnkre szükség volt. Nagyon jó pofa hal. És hát az igazi vadvízi. Sodrófa. De mérges. Nagyon mérges. Az éjszaka első kapása. Gyönyörű 16 kg feletti töves. Épp most sikerült elaludni, vagyis nem sikerült elaludni, és már meg is szólalt a kapásjelző. Szép egészséges hal nagyon. Na, ez el lett csípve. Itt a csapat. Ahogy visszaengedtük az előbb egy szép 16 kg feletti tövest, rögtön rá a másik botomra is megérkezett egy nagyon vehemens kapás, és egy intenzív választás végén sikerült ezt a gyönyörű szintén 16 kg feletti tükörpontyot megszákolni. Hát Peti, most már bízom, hogy feléd mennek a halak. Most már te jössz. Köszönöm a segítséget. Oda nézzetek, milyen pacakos tükörponty a Dunából. Igazi ritkaság. Úgy látszik, még ívás előtt van. De nagyon szép hal, és nagyon erős is volt.
Hát szerintem már sokan örülnének ennek a méretnek. Újabb dunai pikkelyes. Szerintem benézett az élőről, itt meg fönnakadt a tranziton egy kicsit bojlit zabálni, nézd, hogy jön belőle. Újabb jó fárasztáson vagyok túl. Spanyol Mogyi nem hibázik. Ilyen gyönyörű dunai halakat ad. Sorba jönnek ezek a makulátlan vadhalak. Hát, köszönöm a pecát, Patrik. Szerintem ez neked is emlékezetes. Igen, örülök, Peti, hogy összejött. Köszönöm az élményt. Vigyázz magadra. Itt vagyunk a Solti Kisdunán, eltelt az első éjszaka, már volt 2 kapásom, 2 kisebb pontyot sikerült fogni, és most napközben egy nagyon intenzív kapás után egy darabosabb halat fárasztok. Szerencsére még időben tudtam reagálni a kapásra, és nem ment akadóba, úgyhogy izgatottan várom, hogy mi lesz a horog végén. Elég komótosan mozog, úgyhogy meglátjuk. Itt van már a partnál a hal szerencsére. Sikerült az akarótól elhúzni. Még nem láttam, de szerintem tényleg darabosabb lesz. Nézzétek, milyen szépen dolgozik a kettőfeles blackkedésen.
Ezek a vadvízi halak nem hazudtolják meg magukat, brutál erősek mindig. Ezért szeretek rájuk horgászni. Hopp, hopp, hopp. Áj, gyönyörű! Ez még az éjszaka behúzott cuccra jött. Szerencsére még nem frissítettem rá, így megvolt a helynek a nyugalma is, és ezért tudta szerintem még bizalommal felvenni a hal a csalit. Úgyhogy szerencsére most, ha úgy néz ki, merítőbe is kerül. Igen, ez az. Az igen. Gyerekek, nagyon jó. Szép hal. Szuper. Itt van a hal szájában még az előkém, illetve a csali, amivel fogtam. Egy 24 mm-es spanyol magyarul boilie. Egy szivacsal van kikönnyítve egyébként, hogy még óvatlanabbul felszippanthassa a ponty. Ez most sikerült is. Hogy számított-e vagy sem, azt nem tudom, de szeretem ezt a csali felkínálást nagyon. Tökéletes akadás allúra, kemény szájba. A ponymérlegelőt már megmértük, mielőtt belehelyeztük a halat, 1,6 kg. Úgyhogy az a tippem, hogy most így közösen a súly az 17,70 lesz. Húha! Kicsit alátippeltem. Na ennyi az ennyi. 18,99 föl 1,6. 17,20. Nem 17, 17, 16,40. Igaz? Jól mondom? 19-ből 1, 18, 17,40. Pedig jó vagyok számolásból, 17,40. 17,40. Szuper. Király. Az Egyesület nagy figyelmet fordít a halak védelmére, kiemelten a nagy halak védelmére. Itt van mellettünk Vagyon Miki bátyánk, aki most megnézi, hogy van ebben a pontyban csip. És hogyha nincs, akkor ellátjuk vele, hiszen ez évtől csippelitek a halat, ugye? Úgyhogy lássuk. Ismert hal-e? Megnéztük a halat, nincsen benne csip, úgyhogy abban a szerencsés helyzetben vagyok, hogy én foghattam ki elsőként. Úgyhogy most belehelyezünk egy csipet, és megy vissza onnan, ahonnan jött. Köszönöm. Első solti kisdunai horgászatom, és 24 óra után itt tartok kezemben egy 17 kg 40 dekás tőpontyot. Nagyon boldog vagyok, szerintem ez már egy nagyon extra hal. Ráadásul csípmentes is volt, úgyhogy most kapott egy megjelölést, így nyomon lehet követni a fejlődését a következőkben, bízom benne, még hosszú élet vár rá. Biztos vagyok benne, potenciális nagy hal. Szerintem ő lesz 20 felett is, 100%. Nagyon erős volt választáskor. És milyen gyönyörű. Tízni, de elzsibbadt akarom rendesen. Fú, nagyon örülök neki én is. Szuper, így tovább nyomjuk. Most te jössz. Érdemes néhány hasznos információt megemlíteni a vízterületről. Solt és Dunaföldvár között helyezkedik el pontosan a Solti Kis-Duna, mely a Dunaföldvári Sporthorgászok Egyesületének kezelésében van. Magas vízállásnál egyébként ez a vízterület összeköttetésbe kerül a Duna folyóval is, így értelemszerűen a Dunában megtalálható halak zöme abban az időszakban, tehát időszakosan megtalálható ebben a vízterületben is, illetve emellett hazánk őshonos halainak mindegyike. Nyilván nekünk célkeresztben a nagy pontyok vannak, számos 10-15 kg feletti példány található a vízterületben, illetve közel 20 kilósak is, valamint azok, amelyekről még nem tudunk, tehát ismeretlen halak. Megemlíteném, hogy nem első ízben járok itt, bő 6 éve már horgáztam itt, illetve azóta folyamatosan. Gyönyörű compókat fogtam itt, személyes kedvenceimet, illetve szép pontyokat, amúrokat. Horgásszemmel nézve
Tényleg egy nagyon impozáns, igazi zegzugos, vadregényes természetközeli víz ez. Itt tényleg mindenki megtalálja a számítását, legyen szó rablóhalas vagy békéshalas horgászról is. Ebben a környezetben itt lenni is elég, a hal csupán ráadás. A holtág egyik közismert, ikonikus, illetve nagyhalas részén vertünk tábort, nevezetesen a híd jobb és bal oldalán. Jómagam a Mátyás tér nevű helynél horgászok. Ez egy sekélyebb pálya, 0,8, illetve 2,5 méter között mozog normális esetben a víz. Itt inkább több halat szoktak fogni, kisebbeket. Patrik barátom pedig a híd, illetve a móló közti részen horgászik. Az egy kicsit mélyebb pálya, kevesebb, de nagyhalas. Mind a kettő helyben viszont közös az, hogy bárki rendelkezésére áll, aki el szeretne ide látogatni. Szeretném nektek bemutatni azt a felszerelést, amit ezen a túrán használunk. Kezdeném a bottal. Ez egy 3 méteres Black Edition bot, 2,5 librás tezőrvével rendelkezik. Nagyon szeretem ezt a botot, közel 2 éve használom már, és a Nyíl Dunán is közeli horgászatoknál nagy segítségemre van. Tezgörbéje ellenére kiválóan lehet vele irányítani a darabosabb pontyokat is. Erre egy Black Edition BC-1000 orsót tettem fel, meg minden olyan tulajdonsággal rendelkezik, ami az ilyenfajta horgászatokhoz kell. Az orsók dobjára telibe 0,45-ös Max Motion Strong Leader zsinórt tettem fel. Ez egy nagyon diszkrét színű zsinór, abszolút nem zavarja a halakat, és megfelelő átmérője miatt tökéletesen biztonságot nyújt a fárasztások során. Peti egyébként ugyanezt a felszerelést használja, mint én, annyi különbséggel, hogy ő ezt a 0,45-ös Strong Leader zsinórt tényleg csak előtétként használja, mögötte pedig 0,37-es méretben a Max Motion termékcsaládból a Real Black zsinór van feltekerve, és ez is maximálisan megállja itt a helyét. Ha már itt vagyunk a Roadpod mellett, szeretném bemutatni még egy hasznos kiegészítőjét ennek a felszerelésnek, az pedig nem más, mint az SR3 kapásjelzőszett a Black Edition szériából, a hozzájuk tartozó meregkarosz swingerekkel. Egy jó ideje használom már őket, maximálisan meg vagyok velük elégedve, mivel több napos horgászatra érkeztünk, így a távvevő nagyon hasznos lehet, mikor alszunk, mivel néha azt is kell. Ekkor ugye nem a kapásjelző, hanem az a kis szerkezet riaszt minket, így biztosan időben észleljük a kapást.
A nagypontyhorgászathoz mindig hozzátartozott ez a frankó tábori élet, bandázás, kis dumálgatás és persze a főzés. Ördög Erik barátom volt olyan jó fej, meglátogatott minket, és emellett egy nagyon ügyes szakács, úgyhogy össze is dobott nekünk egy kis harapnivalót, hogy bírjuk az éjszakát. Mindenképp. Hát ha ebbe a frontos időbe mozgalmas lesz az este. Úgyhogy egy jó kis pörit eszünk, egy kis sertésvegyes pörit, és nem ez az egyetlen jó hír, hanem az is, hogy Erik barátom 2025-től a Haldorádó nagypontyos csapatának tagja, úgyhogy üdvözlünk Cimbora. Nagyon szépen köszönöm. Örülünk, hogy itt vagy. Köszönöm. Mindig nagy élmény meglátogatni titeket, és természetesen nagy reményekkel állok a jövővel kapcsolatosan. Nagyon remélem, hogy sok tartalmas és nagypontyos közös élményünk lesz, és nagyon remélem, hogy a pörkölt is hasonlóan jól sikerült, mind a jövőbeli terveink. Úgyhogy lássuk. Közeledik az este, ezzel együtt egy betörő hidegfront is, látni a felhőkön, emelkedik a légnyomás, és meg is hozta a kapást így az esti fényváltásba. Szerencsére itt voltam a bot mellett, úgyhogy azonnal le tudtam reagálni. Már sikerült elhozni az akadótól. Itt van már a partnál. Hát nem egy öreges, de tegnap is így indult. Azaz. Spanyol magyarót megette ő is. A legjobb csali tavasszal és ősszel, az biztos. Az akadás az tökéletes. Itt lehet is látni. Alsó akadás. Tökéletesen beakadva, nagy húst fog. A 24-es boili alig fér bele a szájába, de megette, úgy látszik, nagyon éhes volt. Egyébként nagyon szép színű hal. Szerintem, hogyha még nagyobb lesz, nagyon jól fog majd mutatni, úgyhogy vigyázzunk rájuk is. Az esti zivatar meghozta a kapást. Nem nagy, de szerintem gyönyörű színe van, és bizakodva várjuk az éjszakát. Az eddig bemutatott felszerelésünk még egy fontos, hanem a legfontosabb kiegészítő eleme, az maga a végszerelék, vagy ezt szeretnék nektek bemutatni. Ugye az eddig bemutatott 0.45-ös Strongleader főzsinórba kötöm bele a Haldorádó Camu-Lead klippet, miért itt láthattok. Ebbe pedig egy Haldorádó Big Carb Quick Change forgót rakok bele a hozzá tartozó gumihüvellyel. Ez tökéletesen passzol bele. Kapás esetén először kiold a forgó, majd szükség esetén maga az ólom is le tud oldani könnyedén, hogyha akadóba megy a hal. Ezt követ egy 13-4 cm hosszú horogelőke, mely jelen esetben egy 25 librás Korda Entrap Soft. Erre kerül egy 4-es crank horog, egy befordítóval, és ennek a végére pedig egy
slip-day-rig módszerrel rárakott mini forgó, melybe baitflosszal kötöm bele magát a boilit. Amit még ehhez kapcsolódva fontosnak tartok megemlíteni, az maga az ólom súlya. Itt és a legtöbb ilyen jellegű vizeken mi a 120-140 g-os gripólomokat használjuk. Fontosnak tartom ezt a minimális súlyt, mert a törés oldalakon ez megfelelően áll, és akasztás esetén is tökéletesen belehúzza a halnak a szájába a horgot. Tulajdonképpen ennyi lenne az egész egyszerű végszerelék, amilyen egyszerű, olyan hatékony is, viszont szeretnék még valamit veletek megosztani. Közel 10 éve nem viszek már be úgy végszereléket, hogy magát a horgot ne élezném meg, akár a gyári csomagolásból szedtem ki, akár egy hal után ismét azt a horgot helyezem vissza a vízbe. Szerintem ez egy nagyon fontos dolog, mert akár életünk hala is múlhat rajta. Egy megfelelő ilyen kis satut szoktam használni, kinek mi áll kézre, illetve egy fenő, és oldalról addig fenjük a horgot, kicsit elvékonyítjuk, illetve felülről is, ameddig tökéletes lándzsahegyet nem kapunk, és ez garantáltan nem fújja ki egy pont sem. Beszélnék most nektek egy kicsit arról, hogy milyen csalogató anyagokat, illetve etetési szisztémát alkalmaztunk Patrikkal nagy sikerrel Adonyban, illetve itt a Solti-Kisdunán. Minden sikeres vadvízi horgászat alapja a helykeresés mellett a jó etetés, illetve az, hogy horgásszuk meg az adott helyeket. Patrik etetőhajóval horgászott ezen a horgászaton, etetésre, illetve behúzásra is azt használta, míg jó magam egy csónakot. Előttem az indokolta ezt, hogy nagyon hinaras, illetve tele van a pálya zöldalgával, különféle moszattal, így biztosabbnak láttam ezen a sekélyebb pályán, hogyha csónakkal behúzok, illetve pontosabban lerakom a végszereléket. Természetesen az itteni horgászrend, illetve a szabályok lehetővé teszik, hogy akár etetőhajóval, akár csónakkal behúzzuk végszerelékünket. Konkrétabban beszélve a csalogatóanyagokról, egyféle boilira voksoltunk alapvetően. Ez nem más, mint a spanyol mogyoró boiling, 20-as, illetve 24-es méretben. Ennek nagyon egyszerű oka van, Adonyban is kiválóan működött, illetve más egyéb vadvizeken. Úgy gondoltuk, hogy ebben az ívás előtti időszakban ez a natur szénhidrátos, kicsit csípős háttérrel bíró csali egy igazi kalóriabomba lesz az itteni halaknak is. Kétféle csalizást szeretnék most megmutatni nektek. Az egyik, amit már korábban Patrik mutatott, illetve megjegyezném, hogy ez az előadta legnagyobb halunkat is ezen a horgászaton. A másik pedig szintén jól működött, hasonlóan az előbbihez, ez több, de kisebb halat eredményezett. Lássuk ezeket a csalizásokat. Az első felkínálás nagyon egyszerű, egy slip-day-rigre kerül fel, baitflossnak a segítségével egy 24 mm-es főt boilit átfúrunk, illetve szivacsal könnyítünk ki. Ez egyébként parafával is jól működik, de most szivacsal alkalmaztuk. Megmutatnám, hogy mik szükségesek ehhez. Egy csalifúró, az említett baitfloss, illetve fűzőtű, illetve öngyújtó segítségével rögzítem. Lássuk. 24-es boilit, ami a szivacsal ki van könnyítve. Egyszerűen felfűzzük a fűzőtűre, kisebb darab csalisejmet levágunk, ezt a slip-day-rigen található mikroforgon átfűzzük, oké. Jöhet a boili. Rögzítjük a mikroforgóra.
felesleges csalisejmet eltávolítjuk, egy kicsit hagyunk, és ezt öngyújtó segítségével ráégetjük. Oké, és kész is. A másik bevált felkínálást mutatnám most meg. Ehhez nincs másra szükség, egy 20 mm-es Max Motion spanyol magyaró balanszra. Ez egy nagyon frankó narancsszínű kikönnyített csali, illetve egy 24 mm-es spanyol magyaró boilira. Ezt egyszerűen elfelezem. Majd jöhet egy 24 mm-es boili. Ezt is egy kicsit lesapkázom. Néz ki. Átfűzzük, és jöhet egy blowout tube rigre. Így. Ez a végszerelék nagyon egyszerű és gyorsan elkészíthető. Egy kicsit nagyobb feltűnést biztosít ezzel a sárga 2 tónussal a vízben. Kiemelten hasznos az ilyen üledékes, növényzettel benőtt területeken, ahol én is most horgászom. Az év bármely időszakában járhat bárki úgy, mint mi, hogy keresztül húzza a számításait egy ilyen mocskos, változékony, kellemetlen hidegfront, nagy esővel, de van egy jó hírünk, hiszen itt a Solti Kis-Duna partján az ideérkezőknek számos lehetőség adott, ami kényelmesebbé teheti a horgászatukat, illetve a pihenésüket. Gondolok itt arra, hogy egy nagyon frankó nagy terasz van itt, ahol tényleg lehet kiülni, beszélgetni, főzni, még akár a rosszabb időben is. Van egy kis közösségi tér, akár inni egy jó teát, vagy egy hideg sört, illetve van egy dupla apartman, mely 2 különálló egység, ehhez tartozik egy nagy közösségi tér, tényleg mindennel, mikróval, hűtővel, egyéb kényelmes kiegészítővel. Nem is beszélve a hátam mögött található kis játszótérről, így adott, hogy a család apraja nagyja jól érezheti magát. Nagyon cudar idő van, megdurrantott a szélső botom, megyünk a hal után. Nem egy óriás, ez egy értékes fogás innen a Solti Kis-Dunában. Pláne ilyen körülmények közt.
kicsit viharvert példány, de azért megdolgoztatott minket. Azért élmény volt megfogni ilyen körülmények közt, meg ilyen terepen. Sodródunk épp a nagy akadók közé. Hát köszi Koma az élményt, küld a nagy fater. Látod, Patrik, ember tervez, ez milyen frankó időnk lett. Még jó, hogy van ez a ponyva. Te otthon hagytad, én beraktam. Én otthon hagytam, de szeretem én is használni egyébként, de megmondom őszintén, nem gondoltam volna arra, hogy szükség lesz rá. Hát nem normális ez a tavasz. Ja. Milyen időjárás van. Be vagyunk költözve, mintha november lenne. Az egész május ilyen volt egyébként. Nekem egyébként csalódás, mert május elején meg már olyan idők voltak, hogy azt hittem, hogy a halak le is hívnak a május elején. Vízhőfok is közel 20 fok volt, most meg nézd meg, szinte 15 fokos a víz. Hát igen. Hát ezt nem gondoltam volna abszolút. Még jó, hogy te itt a mélyebb pályán ülsz, legalább egy nagy hal jött. Így a van. kisebbek mellett, egy nagyon extra. Azért ez tényleg közös munka, közös siker, jó volt látni, de nekem a sekélypálya azért megfogta őket ezzel a leüléssel. sajnálom Kisebbek nagyon, jöttek, de hát van még egy számít. éjszaka, bármi lehet. Azért ez így is egy nagyon szép peca szerintem. Figyelj, abban én biztos vagyok, hogyha jó idő van, tehát süt a nap, neked sokkal jobban működik ez a pálya. Szerintem Hát ezt már beszéltük is előtte is. Szerintem Biztos is. így lett volna. Hát már régóta elterveztük ezt a pecát, ugye? Időjárás az így alakította. Alkalmazkodni kell. Tehát én is mindig azt szoktam mondani, hogy nem tudsz mit csinálni. Ha itt vagy lenn, ugye be van tervezve, jössz, alkalmazkodni kell az időjáráshoz és kihozni a maximumot. Nem tudsz Így mit van. csinálni. És ettől szép az egész, hogy Körülményekhez képest szerintem kihoztuk most is a maximumot. igen. Így nyugodtan hajthatjuk álomra fejünket. Egyébként jól érzem magam nagyon. Na, hát Kellemes örülök. környezet van. Úgyhogy köszi még egyszer a meghívást. Hát szívesen. Frankó volt. Legközelebb te intézed a pecát, meg remélem legalább egy olyan jó időt, mint tavaly Adonyba. Hát Azért ez Adonyban egy jó teljesen pörgős más kis volt. peca volt. Hát teljesen ellentétje ennek egyébként, mert Totálisan. és mit mondtam neked egyébként előtte, hogy ott ne arra számíts sem, mint ami történt, és Igen. nem azért, de szerintem rengeteg pontot fogtunk, tehát Hát kimagasló volt. brutális volt. Ja. Tükrös még jó lett volna megfogni. Ezt nagyon sajnálom, Aj, ne is de hát mondd. ezt te jobban tudod. Hát ez nekem nagyon nagy szívfájdalmam, de hát erre szerintem életem végig emlékezni fogok egyébként, mert Kétszer megfogtad. kétszer megfogtam, azért, ahol érkeztem ott annó horgászni, úgymond. Megfogjam én is. Sajnos történtek dolgok, mielőtt megfogtam, de szerencsére Sorsfintora, hogy évekkel ezelőtt már én is kinéztem azt a halat, hogy meg szeretném fogni. Tudtam, hogy ott van, de akkor ide keveredtem pont a Solti Kis-Dunára. ez milyen véletlen már. És most meg itt ülünk együtt. megfogott ez a közeg, ugye szép halakat fogtam akkor is, szép pontyokat, szép compókat. Mondom, jó kis víz lesz ez nekem, plusz kialakult egy barátság itt a helyiekkel. Alelnök a Müller Attila mai napig jó barátom, többiek is. Úgyhogy tényleg Egyébként le a kalappal az emberekkel. egy olyan mert jó kis közösség van nagyon itt. közvetlenek. Halak is szépek, hát milyen szép halat fogtál. Tényleg jól Szerintem érzem magam. fényes jövő előtt áll ez a víz is, de azért a tükrös az mai napig ott van a fejünkbe. Az ott sajnos. Ugye tavaly májusban mondtam neked, hogy benne van, hogy megfogjuk együtt. Örültem Nagyon. is volna neki, ha te is láthattad volna, vagy te fogod meg. Nagyon jó lett volna. Nagyon különleges hal volt egyébként. Akkor még ott is volt, csak egy annyira intenzív sokhalas pecánk volt, hogy egyszerűen az az öreg rutinos hal nem ment oda Tudta az, hogy nem kell pörgős oda menni. murgák közé, hogy Persze. csipegetni. Ezt akkor fogtuk volna meg, amikor szerintem totál másabbak a körülmények, akár ősszel, Igen. mikor nincs bent annyi hal ott a mellékákban. Éreztem, hogy ott van persze, ott a Ott mélyebb is részen. volt. Ott volt, csak már Lapított, már lehet volt valami baj. volt egy kis diszkomfort érzete Aha. biztos. Szerintem is. Szóval ugye letelt a pecánk májusba, én azért lementem rá egy 3 hétre. Itt a mai napig kiráz a hideg, de ilyen tényleg nincsen, csak a mesékben szerintem, de lent vagyok a vizen, fekszek a sátorba, éppen arra gondoltam, hogy kiülök a sátor elé, elnézek balra, és először nem tudtam mire vérni, de láttam egy fehér valamit a víz tetején, és
Nem sokszor szoktam levinni a csónakot, ezt neked is mondtam, de igen. Akkor levittem. Tudtam valamilyen tettem úgy, hogy rámentem a vízre, és tényleg borzalmas, de hát ott volt szegény. Hihetetlen. Elmúlt felette az idő, úgyhogy... Hát akkor már, amikor megtaláltad, akkor ilyen 30 plusz lehetett, nem? Hát 30 szerintem biztos, hogy volt. Hatalmas. Úgyhogy lejárt neki az ideje. Legalább szerintem egy ilyen 25 év körüli hal lehetett. Biztos. Mert szerintem nyugodtan kimondhatom azt, hogy országos szinten szerintem egy egyedülálló hal volt, nem? Volt. Hát meg milyen történettel. Igen. Milyen története és maga a kinézete is, ugye. A tükörpontból se sűrűn látni ilyen kinézetű halat ezekkel a nagy pikkelyekkel. Hát, egy élethala. Igen. Jó lett volna együtt megfogni az öreg tükrös, de hát ilyen a sors, én úgy gondolom. Sors így hozta, de hát ez van. Úgyhogy... Pecáztunk egy jót közösen ott is, itt is. Így van. És megyünk tovább, igaz? És ami fontos, hogy szerintem a kedves nézőknek is értékes, hasznos tapasztalatokkal tudtunk segíteni, melyeket akár ott, vagy itt sikerrel tudnak alkalmazni, illetve más egyéb hasonló jellegű vizeken. Spanyol-magyaró boilinkat meg ne hagyjátok otthon, mert úgy gondolom, hogy azért bizonyított nagyon az jó. A csali, tehát már annyi nagy pontyot fogtunk vele. Hát tavaly is mondtam, hogy nagyon jól működik, főleg a tavaszi és őszi időszakban. Te ugye 90%-ban csak vadvizeken horgászol, elsősorban Duna, öblök, mellékágak. Az egyik kedvenc csalim lett, úgyhogy... Számos 20 felettit is fogtál. Ennél több nem kell. Így van. Akkor legyen ez a zárszó. Szerintem mi biztosan folytatjuk. Legközelebb... Ez nem fizet. Te választasz vizet, én leszek a vendég. Remélem jobb idő lesz. De jól éreztük magunkat. Tényleg tanulságos volt. Remélem nektek is tetszett. Ha igen, akkor megtiszteltek, hogyha dobtok egy lájkot erre a filmre. Akár kommentben írhattok egy vadvizet, ahova elmenjünk Patrikkal. Fontolóra vesszük. Úgyhogy találkozunk legközelebb. Sziasztok! Sziasztok! A finishre nekem is tartott egy meglepetést a Solti Kis-Duna. Nézzétek ezt a gyönyörű 13 kilós vad pikkelyest. Nagyon örülök neki, volt meló érte bőven, de közösen a csapattal ezt is megoldottuk. Köszönjük szépen!